A Cessna típusú gép néhány perccel 10 óra előtt szállt fel sétarepülésre a szegedi repülőtérről. Körülbelül 1 órát töltött a levegőben, amikor eddig ismeretlen okok miatt a Szegedhez közeli Deszknél a szántóföldre zuhant. A baleset helyszínétől 200 méterre lévő gátőrház lakói csak egy tompa puffanást hallottak. Szerintük a gép motorja már a levegőben megállt. Semmi zajt, tehát motorhangot nem hallottunk előtte. Semmi, mert itt voltunk kint az udvaron, úgyhogy semmi motorzaj nem volt. A gép erős hátszélben közelítette meg a földet, majd mélyen belefúródott a talajba. A 21 éves pilóta és 20 éves utasa a helyszínen meghalt. A szegedi repülőtér parancsnoka szerint az időjárás az erős szél ellenére alkalmas volt a repülésre, bár saját gépeinek ma nem engedélyezte a felszállást. Amikor bekövetkezett ez a súlyos esemény, akkor messze nem volt ilyen idő. Sokkal gyengébb volt a szél, az eső is már elállt. Pont egy olyan periódust fogtak ki, aminek véleményem szerint olyan túl sok köze nem lehetett az eseményhez. Kábítószerkereskedelem. Ennél egyszerűbb repülésnek is lehet rázós a vége. Az a baleset, amit most látnak majd, a Hármashatárhegyen történt, május 1-én, és a 2 pilóta sértetlenül úszta meg. A vitorlázó repülőgépben nincs motor, csak az emelő áramlatokra hagyatkozhat. A pilótának jól kell gazdálkodnia a magasságával. Itt most hiba csúszott a számításba. Nem csak magassága nincs elég, de a sebesség is a kritikus alá csökken, bekövetkezik az átesés. A szárny lebillen, a gép dugóhúzóba pördülne, de már nincs rá ideje. A fák és a fém szerkezeti részek szerencsére felemésztették a mozgási energiát, és megóvták 2 ember életét. Na ennyit erről. Most pedig gyújtsuk be a hajtó. Na ennyit erről.